Maja Gojkovics az eseményen hangsúlyozta, példaképként tekintenek Magyarországra a filmipar területén, számos közös alkotás jöhetne létre közös történelmükből. Az örökségvédelem területén nagy mértékben számítunk a magyar tapasztalatokra, és felvetettük, hogy az intenzív kulturális együttműködés a Vajdaságtól és Belgrádtól délre fekvő területekre is kiterjedjen, amennyiben ezt a járványhelyzet megengedi, mondta a szerb művelődési miniszter. Kao veoma značajnu temu razgovarali smo o zaštiti kulturnog nasleđa, zaštiti kulturnog nasleđa i u Republici Srbiji i naravno u Mađarskoj. Nama su potrebne ekspertize, potrebna značajna pomoć, razmena i u iskustvima u jednom posebnom projektu, a to je obnova dvoraca, vila i letnjikovaca na teritoriji Republike Srbije i dogovorili smo se da sledeći put izađemo sa jednim od konkretnih projekata kako bi u tome konkretno učestvovala i vlada Republike Mađarske, a također razgovarali smo i o nekim projektima zaštite kulturnog nasleđa na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u kome bi pomoć dala i mađarska vlada i mislim da ćemo u našem narodnom susretu koji će biti uskoro u Republici Srbiji moći da definitivno potpišemo sporazume i u saradnji u ovoj oblasti. A szerb és a magyar kultúra és történelem több ponton kapcsolódik össze, ezek megismertetése mindkét nép számára lényeges, hangsúlyozta az eseményen Kásler Miklós. Kiemelte, Magyarország és Szerbia egyaránt olyan ismeretekkel és kapacitásokkal rendelkezik a filmgyártás területén, amely jól hasznosítható mindkét ország számára. Hozzátette, szó volt az előadó művészeti kapcsolatokról, a színházak, a könnyű és a komoly zene területén tevékenykedők együttműködéséről. Kifejtette, lehetőség nyílik a Vajdaságban található műemlékek, régi kúriák, köztük a középkori Aracsi puszta templom helyreállítására. Beszéltek arról, miként tudják ápolni Magyarországon a szerb kultúra emlékeit, az egyházi épületeket. Belgrád és Zimony között felavattuk Hunyadi János szobrát, és szerb igény, hogy Budapesten állítsunk szobrot Nikola Tesla világhírű tudósnak, sorolta a magyar emberi erőforrások minisztere.